Sziasztok, én Kali vagyok, és itt van velem Future. Sziasztok! Hát, ezt most nem terveztem olyan hosszra, hogy elé ne is rárakni. És behullott? Itt azt hittem, hogy behullott. Én is azt hittem, valami sárgát kidobott. Már vagy 10 perce itt vagyunk lent, azt szerintem hullik. Nincs. Jó, kicsapom akkor ezt a bouldert 1v1-be. Ez tört a Death King, vagy ki vagy? Ezek elfelejtett OPC bakker, hallod? Na látjátok, ezek a PvP tudatlanok, az ilyenek. Középre gyere be, Koli, hogyha Vagy már engednek. lekopott a csávó. Ide jössz, busz gyerek, ide jössz. Segíts! Ki kell csapni. Lekopott a cipje! Kopott és ki kell hullasztani, nem hiszem el. Ez az! Behullott. Én addig nyugosan szettet cseréltem. Kell segíteni? Nem kell tessék. Hagyjuk Hely, őket. takarodjatok Kinek innen. segítsek? Gyere, öcsém. Na mi van? Ja, Tim. Öljétek egymást. Hagyjad már, hogy PvP-zenek Gyere már. egyet. Jó van, megyek, segítek. Videóért? De akkor engem is a videó kedvéért. Segítsél, More! Ja. More, hát betört. És megvan. Meg kell. Meg kell halnia. Fizikálisan már kéne Igen, oldani. szép volt. Ott a másik. Erre. Adja már egy erőt. Ja, nem kell van. Segíts már, ott van mögötted. Hát beópézok, az jó van. Hagyod ott a videóst, a koligót. Ez valamennyire tud. Futni az biztos. De, Istenem. Raj, már ezt kezdjük eljátszani, hogy fut körbe-körbe. Jó, hogy jössz rá, öcsém. Erősebb vagyok még Dökolinál is. Ezt nagyon nehéz. De akkor ne engem is se csíra. Bazd meg, tudod, hogy milyen szar. Menjél utána. Segítsél már, ne csak én öljem. Ti. Hát ölöm, vak vagy, Gezi. Beakadtál? Nem ópéztam. Ő se ne félj. Itt van egy másik gyerek, vigyázz mögötted. Tudod, azzal a PvP-zek, jó? Az úgyis itt. Miért ettől félsz? Geci, hol Vagy- az előtt vagy 100 blokkra ez a csávó. Az előtt még PvP-zni nem tudott. Hallod? Bekapcsolta a hackét a csávó. Na hát, ez Rapai rallozott, szevasz! Itt vagyok belül. Te hogy jöjjek le, hogyha PvP-zni akarsz, bazd meg? Fel. De szar vagyok. Koptam. Gyere, jövök. Nem kell, már csak szettet cseréltem. Énasági. Hullasz. Akkor Nincsen rámentem ti. erre a másikra, oké? Hát Te az is még kopod? erősebb. Szettet cserél! Szagy cseréljen, mit csináljuk vele? Kinyalom a csöcsöt. Vízdé vagy. Na gyere. Ez nincsen hátra. Akkor inkább ha ez kell. Mi van, De öcsém? tudok. Se. Új, kaptam. Oké, megvan a szetcsere. Olás is jobb. 4. Szevasz. Mi van, Bódi? Itt Bódi. Szerintem nagyon lehet hallani, hogy ütöm az egeret, de most bocsi gyerekek, hát most nem tehetek róla. Én nem hallom, de nem is érdekel. Amely te fasz vagy. Kap be, Nem, köcsög. bocsánat. Jaj! Felment. Kívánja segíteni? Tehát ellene? Aha. Szerintem ő akar majd bejönni. Inkább nem. Nincsen OP-zva? Lov csírája? Köcsög. Nincs De kedvem én is segíteni. vagyok. Ne ajándék Jézuskától. Adtam Szereztem neki egy egy... fájtot. Futura igen gyenge. Jó, inkább segítek. Ennyi. Én már le is koptatom együtt is, amúgy nem. Csak azért kopogtam, mert... ő is. Akkor PvP-zzél vele. Jó van. PvP-zek, csak beragadtam ebbe a gácibe. Öljed, én nem szólok most bele. Ó, ne szóljál Nagy most. kép. Nem nagyon érdekel. Happy! Mi? Amúgy nem kell. Na, kis ló. Kukendári, ki is hullott. Na, van full. Tényleg hullott? Aha. Grat így tovább. Adjál már gyorsságot, hogyha Jaj, van. ez a szetcsere, ez igen komoly volt.
Mi kell neked? Erő plusz gyorsaság. Rajta meg nincs hagyd. Na, gyerekek! Itt lett volna a videónak a vége. Itt volt velem. Várjál, hagyj is kell. Futura? Sziasztok! Jaj, jó. Nem áll, hullok. Nem áll le ez a